programok voltak. Gyöngyöt fűztünk, akkor voltunk kirándulni, és akkor csináltunk ilyen plakátokat. Na, és aztán itt volt ma ez a néptánc. Itt mit tanultál? Hát nagyon sok lépéseket, és hát a felkészítője nagyon jó volt, nagyon jól táncol. Ki is ő, aki egyébként itt ezt a felkészítést adta? Hoksz Attila. Megnyerte a felszállott a pávát. És itt lakik Dombrádon, igaz? Igen, és Dombrádi. Nyírség és egy kis szatmári motivumokat tanítottam a gyerekeknek. Én mondtam is, hogy ahhoz képest, hogy ilyen kicsi gyerekek, és hogy egy-két nap alatt ezeket a lépéseket meg tudják tanulni egyről a kettőre, le a kalappal előttük. Milyen volt az oktató? Jól megtanította a táncokat, és segített, hogyha nem nagyon ment. Mennyire élnek így a táncos hagyományok így Dombrád? Hát sokat táncolnak a dombrádek, és nagyon nagy hagyomány nálunk a táncolás. Mondtad, hogy lépéseket tanultatok. Volt valami, amit nagyon nehéz volt megtanulni, vagy ez neked könnyen? Hát inkább az a forgás volt nehéz. Melyik forgás? Amikor egy lábon kellett körbeugrálni. Én táncoltam régebben, de én abba hagytam ezt a néptáncot. Én ismerem Attilát, nekem jó barátom, szoktunk focizni, úgy én ismerem így. Neked az Attila közeli ismerősöd? Igen, együtt járunk a Dombrádi Rétközi Hagyományőrző Egyesületbe, együtt táncolunk. Volt verseny, ami együtt szerepeltünk, külön-külön versenyeztünk egymással. Volt, amikor párban, szoktunk, amikor menjünk fellépni, akkor együtt táncolni, szatmari táncokat.